Haló, sziasztok! Szép napot minden magyarnak határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Magyarország legrészletesebb világgazdasági és kriptohíradója, néha igazam van, néha tévedek, de mindig hozom a tényeket, hogy ti is alkotassatok saját véleményeket. Nézzük is, amit ígértem már itt, hogy kijött a nyugati cenzúráról a videó Tucker Carlsontól, a háborúk mellett ezt is a CIA tartja fent, Tucker Carlson és Mike Benz interjú. Írtam is így chatbe, hogy remélem visszahozza a videó, mert az emberiségben már kezdem elveszteni a hitem, de a valóság legalább szerencsére mindig érdekes. Úgyhogy nézzük is, azt mondja, hogy kiszedtem vagy egy tucat részt, ilyen félperces részeket belőle, de a végén van egy 7 perces összegzés, úgyhogy az összegzéssel indítok szerintem, aztán utána jönnek majd a kisebb részek. Visszafelé fogunk menni fonákjával, ez a Major. Azt mondja, hogy hol a vége ennek. Jó, de sok minden van itt. 57-25-nél. Tényleg az lesz, nem? Aha, 57-25. Jó. És akkor azt mondja, hogy 57-46-25. Kezdjük is. Pillanat, újra kell tölteni, mert elment róla a felirat. Jó. És akkor 57-25. Okés. Szia Norbi! Szóval annyiszor szétrobban már kb. Az agyam, úgy mondja, hogy annyi minden fontos dolgot mondott már neki az ember itt az interjú folyamán. Tehát le kell feküdnöm majd utána, miután végzünk az interjúval, mert tényleg annyi adat van benne, hogy hihetetlen, még csak itt az összegzésben is rengeteg. Ugyebár ez a lényege, hogyha én is, hogyha régen olvastam, vagy valami rengeteg új tudást vesz fel az ember, akkor bealszik, mert nem bír annyi mindent feldolgozni az agya egyszerre. Ezért nem tudnak valószínűleg a nyugdíjasok aludni, mert hát ők meg nem érdeklik már az új dolgok őket, legalábbis tisztelet a kivételnek. És akkor azt mondja, hogy Tucker mondja, hogy szóval kettő kérdésem van még hátra itt a végére. Egy rövidebb, meg egy hosszabb. A rövidebb azoknak az embereknek, akik már egy órája itt vannak, nézik a videót, és többet akarnak tudni erről az egész témáról. De ennek ellenére, hogy hol tudnak elérni, de ennek ellenére remélem, hogy vissza fogsz majd jönni hozzánk még itt a műsorba. Hogy több szálát is kibontsuk majd ennek a történetnek. De azoknak az embereknek, akik saját maguktól akarnak kutakodni, hol kereshetnek utána a dolgaitoknak az interneten. Na igen, a mi alapunknak a neve, alapítványunknak a neve az az, hogy foundationforfreedomonline.com. Tehát végülis a szabadság alapja online. Jó, ez a lényege. Mindenféle rész, a cenzúra iparnak minden egyes részéről beszélünk itt az oldalon. Ahogy beszéltünk ugyebár itt a katonai komplexumról, a nemzetbiztonságról, az államról, amit az egyetemeken csinálnak. I sometimes refer to as digital MK Ultra. There's just the field of basically the science of censorship and how... És akkor itt beszélünk, hogy hát mindegy, hogy ő minek hívja az részlet kérdés is, ugyebár cenzúrának a tudományáról beszélnek, hogy milyen tudományosan hogy van kitalálva az egész, hogy cenzúrázzák, hogy csak a kormánypropaganda mehessen. És hogy támogatják, hogy pénzelik ezeket a pszichológiai manipulációkat, manipulációs módszereket azért, hogy adott dolgokat hitessenek el az emberekkel, mint például ahogy a Covid-nál csinálták, az energiaszektorban amit csinálnak, hát ott is ugyebár, hogy jaj, hát milyen magas energiaválság van, az közben 1990-es áron van a gáz, az olaj meg 20%-kal olcsóbb, mint 2 éve. Minden érzékeny politikai témával, problémával kapcsolatban, amit el akarnak érni, azzal kapcsolatban, hogy vagy a cenzúra, meg a saját manipuláció, a saját propaganda. Az egyik mód, tehát, hogy ezen az oldalon, ezen a honlapon keresztül tudtak információkhoz jutni, a másik pedig a Twitteren, az X-en. On X, my handle is @MikeBenCyber. Kukac MikeBenCyber, úgy lehet engem elérni Twitteren. Nagyon aktív vagyok itt, jaj, ezt fel kéne venni. Igen.
és egy csomó hosszú videót, meg írásos formában mindenféle anyagot adok ki ezzel kapcsolatban. Szerintem ez az egyik legfontosabb probléma a világon mai nap folyamán, hát ez így is van. És természetesen igen, egyértelmű, hogy ez az, Tucker is mondja. És ez közvetlenül el is visz minket a második kérdésemhez, ami pedig az, hogy az X-ről, a Twitterről, lánykori nevén Twitter, most már X, azzal kapcsolatban. És nem csak azért mondom, mert én is ide teszek fel anyagokat a Twix-re. De ha megnézzük, akkor ugyebár tényszerűen ez az egyetlen nagy platform, szociális média platform, ami szabad, vagy úgy nagyjából szabad, vagy szabadabb, mint a többit a szólásszabadság. Te is ide teszed fel, igen, a videóidat. De jön majd itt ugyebár a választás az USA-ban, novemberben egy csomó háború van mellette. Szimultán, már párhuzamosan itt indítgatják jobbra-balra a háborúkat. 2024-ben. Tehát szerinted szabad maradhat a Twitter is? Egész évbe a választásokig? Ez irgalmatlan nyomás alatt van a Twitter. És ez egyre csak nőni fog, egyre csak erősödni fog, ahogy közeledik a választás. Elon Musk ez nagyon egyedi ember. És hogyha igen, a nemzetbiztonságról beszélünk, akkor neki is van, az Elonnak is kapcsolata itt a nemzetbiztonsággal. Mert a nemzetbiztonság is elég nagy mértékben függ Elonnak a tulajdonaitól, hát ugyebár itt űrügynökség, meg akár még mindenféleje van Elonnak. Akár vegyük a zöld átállást, ugyebár az elektromos autókkal a Teslánál, akár az akkumulátor technológiát, a SpaceX is itt van nekik, ugyebár az űr cégük. És az amerikai állam ugyebár nagyon nagy mértékben függ a SpaceX-től, hát már a NASA már nem is nagyon tud űrhajókat kilőni, csak a privát cégek. Mert hogy annyira úttörő a SpaceX az alacsony földkörüli pályára kihelyezett műholdak telepítése tekintetében. És alapvetően erre épülnek a telekommunikációs rendszereink, mondjuk a Starlink is ilyen Elonéknál. És akkor igen, vannak itt függőségek, meg kapcsolatok a nemzetbiztonság meg Elon közt. És akkor igen, nem tudom, hogy mennyi lehetősége van itt egyeztetni a kormánnyal Elonnak, hogyha ő lett a világ leggazdagabb embere. Hát ugye a világ többi leggazdagabb embere, ők milliókat, meg milliárdokat fizetnek azért, hogy nehogy ők legyenek a listának az elején, ugyebár direkt szétosztják, meg a családjukban, meg az összeismerősnek jobbra-balra mindenhogy szétosztják a vagyon, nehogy ott virítsanak az elején, csak Elon nem érti, hogy miért nem akarnak a lista elején lenni a csilliárdosok az igazik. So and if the national security state goes too hard on him by booking something like CFIUS to sort of nationalize some of these properties. És hogyha igen, ha majd államosítani akarja a nemzetbiztonság Elonnak a vagyonait, ugyebár cégeit, meg mindent, akkor az óriási sokkot jelentene a nemzetközi befektetői közösségre nézve is. És ezt nem nagyon lehetne utána helyreállítani, főleg most, hogy itt a hatalmi harcok is nagyon mennek világszerte. És próbálnak indukálni, vagy megindítani valami vállalati rezsimváltást. Ilyen, hát ugyebár próbálnak ilyen 1000 lapvágással halálra véreztetni az embert. Tehát 7 vagy 8 igazságügyi, meg tőzsde felügyeleti, meg FTC-s nyomozást indítottak már Elon ellen, ugye ott a csomó papír legyen pereskedés, akkor majd pusztuljon bele a pereskedésbe kb.
És mindez a 7-8 per ellene azután indult, hogy ugyebár megvette a Twixet, és akkor nem hagyja, hogy itt cenzúrázzon az FBI meg a CIA. And what they're trying to do right now is what I call the transatlantic flank attack 2.0. We talked in this dialogue about how the censorship industry really got its start. És beszéltünk itt ugyebár arról, hogy is indult a cenzúra ipar, hogy kezdődött az egész. Amikor állt ilyen kormányzati vízfejek, ilyen nagy emberek, akik ezért előreléptetésre várnak. Igen, még szankciókat vezetettek be itt az európai kormányokkal is, a saját lábukat levágják kb. Azért, hogy Oroszországgal szemben szankciókat tudjanak bevezetni. És akkor ugyanezt játsszák ugyebár a cenzúrával is, mint amit a szankciókkal. Transatlantic flank attack 2.0, if you will. Tehát itt transatlantik, hát mindegy nemzetközi, hogy az Európai Unióban meg az USA-ban is mindenhol nyomják itt a cenzúrás gépezetet. Mert hogy a központi kormány már hatalmának egy jó részét elvesztette. Abba, hogy itt nyomják a cenzúrát 2018-tól 2022-ig itt nyomták. Mert most már képviselőház is kezd kiakadni rájuk. Mert a média is, meg a Missouri Biden ügy, meg ez az amaz. Amivel kapcsolatban itt van, a Trumpos ügyel kapcsolatban megtiltották a kormánynak, hogy cenzúrázzon. Bírósági szinten. A legfelsőbb bíróságon. És most kettő stratégiájuk van, az egyik az, állami szinten vezetnek be cenzúra törvényeket. Kaliforniában pont most elfogadtak egy új törvényt, amit az elejétől a végéig a cenzúraipar gyártott. És ez platform elszámoltathatósági, meg átláthatósági néven nevezik ezt a törvényt, ami alapvetően azt csinálja, hogy rá kényszeríti Elont, hogy Elont, hogy adja át azokat az adatokat, amit elemezgethetnek a kormányok, a CIA, meg a Pentagon, ami alapján ugye már, hogy Elon adja át az adatokat, hogy a Twitteren milyen infók mennek, és akkor az alapján majd a CIA, meg a másik, tudom is, hogy nemzetbiztonság az, majd tömegesen törlik azokat a híreket, amik az ő propagandájukban nem illenek bele. Igen. És Elon Musk ezt elvette tőlük, ugyebár most nem akarja odaadni nekik az adatokat, hogy cenzúrázni tudjanak. És most próbálnak épp ezért hoztak itt Kaliforniába, és azért hozták meg ezt a törvényt, hogy akkor meg tudják ezt törni, és akkor Elonnak is rákényszerítsék, hogy odaadja mindenképp az adatokat, hogy cenzúrázhassanak tovább is. De a legnagyobb fenyegetés most jelenleg az európai fenyegetés. Ami valamilyen Európai Uniós digitális szolgáltatások törvénye, vagy annak valami ilyesmi neve van. Amit egyszerre főztek ki az NewsGuard-os emberekkel, akit a NewsGuard-nak is ugyebár az igazgató tanácsába itt Michael Hayden irányít, aki a CIA-nek volt az igazgatója, meg a nemzetbiztonságnak is volt az igazgatója, 4 csillagos tábornok. Rick Stengel is itt van, az államnak a propaganda hivatalától, Tom Ridge is itt van, a nemzetbiztonságtól, Anders Fogh Rasmussen is itt van. Ő a NATO-nak volt az általán a főtitkára, még Obama idején. Szóval itt van a NATO, itt van a CIA, itt van a nemzetbiztonság, 4 csillagos tábornok, a DHS, még valami más, meg az állam, együtt dolgoznak az Európai Unióval,
the censorship laws that now hogy cenzúrázós törvényeket dolgozzanak ki, the largest existential threat to X, amik a legnagyobb fenyegetést jelentik most a Twitterre, vagy az X-re. Advertiser boycotts, because Még jobban, mint ugyebár, hogy a reklámokat is leszették a Twitterről, vagy sokan visszavonták a reklámozást, nagy cégek, mindegy. there's now disinformation is now banned as a matter of law Mert hogy most már ugyebár a rossz téves információt, ami nem tetszik a kormánynak, azt most a törvényi szinten ugyebár tiltani fogják majd in the EU. az Európai Unióban. The EU is a bigger market for X than the US. És az Európai Unióban még nagyobb a piac a Twitternek az Európai Unióban, mint az USA-ban, még itt többen nézik, úgy látszik. There's only 300 million some people in the US, there's 450 million in Europe. Ja, hogy jó, hát hogy hol mennyien laknak, hát oké, a USA-ban 300 millió laknak, az Európai Unióban meg 450-en, vagy hát 750 az Unió, nem Oroszországgal, ha leszedjük, akkor 600 Oroszország nélkül, mindegy. X is now forced to comply with this brand new law that just got ratified. És a Twitternek is kötelező most megfelelni ennek a tök új törvénynek, amit most itt kitaláltak. Where they either need to forfeit 6% of their Aminek az a lényege, hogy vagy ugyebár 6%-át elveszik az összes bevételének, annual revenue to the EU. a világszintű pénzbevételének a 6%-át az Európai Unióba le kell adni Elonnak, To maintain operations there, or put in place essentially the kind vagy leadja ugye a teljes világ, nem is csak az Európai Unióban létező bevételének a 6%-át, az egész világról a 6% bevételét adja oda az uniós vízfejeknek, vagy CIA bumper cars. ezeket a CIA-s ütközős autókat behelyezi, erről beszélt már itt az előző egy órában, hogy CIA-s ütközős autó, hogy ugyebár előre ők már választások előtt tudják, hogy akkor hogy kell gyűjtik az adatokat itt az internetről, minden emberek mindenre hogy reagálnak, és előre megcsinálják az előre cenzúrázós ilyen ütköző autókat, hogy na azok, ha valaki majd valóságot akar írni, arra rögtön üsse majd ki a CIA-s autó, a másikat, hogy előre cenzúrázó modelleket, meg robotokat állítanak, bár beválasztások, meg minden előre cenzúrázva a valóság, amit ők nem akarnak, az ne is jelenhessen meg a szociális médián, ezt nyomja a CIA. That I've been describing over the course of this in order to have a internal mechanism to censor anything that the EU, which is Tehát alapjáraton egy belső mechanizmust akarnak arra ki, vagy dolgot, de hogy akarnak, már kidolgoztak rég arra, hogy egy cenzúrázni lehessen az Európai Unióban is, for NATO, ami csak egy ilyen mellékága, ugyebár az EU is a NATO-nak. deems to be disinformation. Igen, itt a diszinformáció, téves információk, meg stb. Kapcsolatban erre fogják az egészet. You can bet with 65 elections around the globe, És fogadni lehet rá, hogy az éven ugyebár 65 választás lesz világszerte mindenhol. here, you can predict every single time what they're going to define disinformation as. És akkor előre ki lehet találni, hogy majd ugyebár mi lesz majd, amiről ők majd azt mondják, hogy jaj, hát ez diszinformáció, ez téves információ, és akkor ezt nem lehet a népnek elmondani. That's the main fight right now is Ez a legnagyobb harc most jelenleg, ami folyamatban van. dealing with the transatlantic flank attack from Europe. I've said this 5 times, but that's Már 5-ször mondtam, one of the most remarkable stories I've ever heard. de ezek a egyik legjelentősebb történetek, amikről valahogy is hallottam, amikről te itt most mesélsz nekünk. And I'm grateful to you for bringing it to us. Mike Benz, És nagyon hálás vagyok, hogy elhoztad ezt nekünk, My Benz, director of the Foundation for Freedom, a Szabadság Online vezérigazgatója. and I hope we see you again. És remélem, hogy újra látunk majd még. Thanks, Tucker. Köszönöm, Tucker. Na és akkor vissza az elejére, a kisebb részeket is nézegessük meg belőle. Azt mondja, hogy 6:40 az első. 6:40, hát itt lehet, hogy egy perc is lesz, vagy másfél, kicsit hosszabb, a többi már csak fél perces lesz. Been long. Pillanat, mert megint elment ha beleteked egy kicsit az ember, már elmegy róla a felirat, nem tudom miért így van megcsinálva a Twix. Each fixed. Jó, és akkor 6:40. Igen. Established for freedom. In 2014, Hát hol az anyámba van már, ezt nem hiszem el, hogy nem lehet, nem lehet beletekerni 10 másodpercet, mert elmegy róla a felirat. Hát mindegy, hát a végén elmondom, felirat nélkül annyira nem érdekel, de hát ha van rajta felirat, akkor csak legyen már. Na nézzük most, van-e hozzá valami? national security state have been long established for freedom. In 2014, after the coup in Ukraine, 2014-ben, ugyebár a puccs után, amikor a puccsal megválasztották a Amerika párti
miniszterelnököt Ukrajnába. There was an unexpected counter coup where Crimea and the Donbass Akkor volt egy váratlan ellenpuccs is, ahol a Krím meg a Donbassi régió broke away. And they elszakadt Ukrajnától. broke away with essentially a military backstop that NATO was highly unprepared for at the time. They had one last Hail Mary chance, which was the Crimea annexation vote. És egyetlen egy esélye maradt itt a nyugatnak meg a NATO-nak, hogy a Krím félszigetnek az elvételével kapcsolatban volt itt egy szavazás In 2014. 2014-ben, And when the hearts and minds of the people of Crimea voted to join the Russian Federation, és amikor a Krím félszigeten élő emberek arra szavaztak, hogy ők végül is az Oroszországhoz akarnak csatlakozni, that was the last straw for the concept of free speech on the internet in the eyes of NATO. ez volt az internetnek az utolsó pillanata, amikor a szólásszabadságot engedélyezték, mert hát itt a Krím félszigeten nem azt akarták az emberek, amint a nyugati politikusok. Úgyhogy itt végig is lett a szólásszabadságnak 2014-ben a NATO meg minden elkezdett ellene dolgozni. As they saw it, the fundamental nature of war changed at that moment. És a háborúnak az alapvető természete megváltozott ebben a pillanatban. And NATO at that point declared something that they first called the Gerasimov Doctrine, which was named after this Russian military general who they claimed made a speech that the fundamental nature of war has changed. You don't need to win military. És akkor igen, itt volt itt a tábornok is, meg ez az, és akkor azt mondják, hogy most már alapvetően úgy megváltozott a háborúnak a szerkezet, a háborúnak a lényege, Skirmishes to take over Central and Eastern Europe. All you need to do hogy nem kell ugyebár területeket elfoglalni, meg Közép-Európát, meg ez az összes annyit kell csinálni, is control the media and the social media ecosystem, hogy a médiát, meg a szociális média ökoszisztémáját azt kell uralni, because that's what irányítani. controls elections. Mert ez irányítja, ez manipulálja ugyebár a választásokat, If you simply get the right administration into power, és hogyha a haver kormányt választatnak meg, they control the military. akkor a kormány meg majd manipulálja, majd irányítja a hadsereget. So it's infinitely cheaper than conducting a military war to simply Szóval sokkal olcsóbb, mint egy valódi háborút csinálni, conduct an organized political influence operation over social media. And mert hát a szociális médián ugyebár így lehet az embereket manipulálni. been created that spanned the Pentagon, the British Ministry of Defense, Pentagon, igen, a brit nemzetvédelem, into a organized political warfare outfit, essentially the infrastructure that was created, initially stationed in Germany and in Central and Eastern Jó, tehát ez a lényeg, mindegy, úgyhogy itt nyomatják is, elkezdték itt egyre erősebben a cenzúrát. Na és akkor 1258. Igen. there. We at the CIA just rigged the Italian election. We had És a CIA megbundázta ugyebár itt puccsot csinált az olasz választásokon is. to do it because if the communists won, maybe there'd És ezt azért kellett csinálni annó, mert hogyha a kommunisták nyertek be volna, another election in Italy again. akkor lehet, hogy soha többé nem lett volna választás Olaszországban. So, but it's really effective, guys. De ez nagyon hatásos, You need a department of dirty tricks to mert kell egy hivatal, egy piszkos trükkökkel, be able to do this around the world. ami az egész világon meg tudja ezt csinálni, vészhez tudja vinni, And it's essentially a new social contract we're és ez alapvetően új szociális szerződés, constructing with the American people. But amit az amerikaiakkal végül is elfogadtattatunk. this is not the way we've conducted diplomacy before. Mert régen ugyebár a diplomácia az nem így ment, But we are now forbidden from using the War Department. de most már tilos, most már nem szabad a háborús hivatalt, háborús hivatalnak hívni a dolgokat. 1948, they also renamed the War Department. És itt a lényeg, hogy 1948-ban átnevezték a háborús hivatalt Defense Department. védelmi hivatalra, mert ugyebár úgy milyen szebben hangzik, mikor ugyanúgy a pusztítás a célja. So again, as part of this, Jó, hogyha ez is, amit 1000 éve mondok, itt is megbizonyosodott, megerősítették, hogy jókat mondok folyamatosan. 1703, igazságot, csak hát a tövegek szarnak rá. 1703, na és tovább. on the U.S. side, and I can go through a million examples of that. But one thing on what you just mentioned, De egy dolog azzal kapcsolatban, amit te is említettél, which is that, you know, from their perspective, tehát az ő nézőpontukból
they just weren't ready for the internet. Nem voltak kész az internetre, ugye már központi hatalmak nem voltak felkészülve, hogy az internettel mindent fog csinálni. Ez 2016-ban... Really the first time that social media had reached such maturity 2016-ban érte el a szociális média azt az érettségi szintet, that it began to eclipse legacy media. hogy elkezdte elhomályosítani a hagyományos médiát, ahol már ott voltak a központi hatalmaknak az emberei az újságoknál, meg a híradóknál, csak hát most már a szociális médiát többen nézték, azt meg nem tudták még cenzúrázni, meg manipulálni. I think this was a long time coming. I think folks saw this És ez már 1000 éve érkezett, ugye már látták már 2006-tól 2006 through 2016. 2016-ig. Internet 1.0 didn't even have social media. Az internet 1.0-án ugye már nem is volt szociális média, ott csak maximum e-maileket lehetett küldözgetni, vagy el lehetett olvasni egy oldalt, de úgy reagálni oda-vissza még chat se volt, meg semmi az internet 1.0-ás verziójába. 1991 1991-től 2004-ig egyáltalán nem létezett szociális média. 2004-ben jött csak ki csak még a Facebook is. 2005-ben a Twitter, 2006-ban a YouTube, 2007-ben az okostelefonok. És így tovább. És a szociális médiának ebben a kezdeti korszakaiban nobody was getting subscriberships at the level where they actually competed with legacy news media. kezdeti korszakában ugye már nem nézték annyian az internetet meg a szociális médiát, nem volt annyi ember, aki azt figyelte volna, tehát többségben volt még mindig a hagyományos média, az újságok, meg a kormány média tévék, meg ez az amaz. Yeah. But over the course of being, so initially even these dissident voices within the US, even though they may have been loud in moments, they never reached. Tehát hiába voltak itt hangos hangok, meg stb. Néha mondták az igazságot, de hát nem ért el az akkora számot, még 30 milliós nézettséget se értek el, ugye már itt a 300 milliós USA-ba, akik az igazságot mondogatták. They never reached, a billion impressions a year type thing as Tehát olyan, hogy egy év alatt egy billióan, vagy franciául mondva egy milliárdan megnézték volna, vagy ilyesmi, olyan sose volt itt 2016 előtt. a uncensored, mature ecosystem allowed citizen journalists and independent voices to be able to outcompete legacy news media. Csak hát utána ugyebár, mert cenzúra nélküli szociális média, a cenzúrázatlan interneten, ott úgy elkezdtek terjedni a hírek, meg ott is nézte mindenki az emberek, hogy már többen nézték a szociális médiát, mint a hagyományos újságokat, meg a kormány média csatornákat. This induced a massive crisis Na emiatt lett masszív válság, krízis, both in our military and in our State Department. mind a hadseregnél, mind az államnál, és a nemzetbiztonságnál, meg a hírszerzésnél. Example of this. In 2009, És milyen példa pillanat? Department and Intelligence Services. És adok egy nagyon jó példát ezzel kapcsolatban. 2019-ben At meeting of the German Marshall Fund, which is, a német Marshall alapon egy találkozón, de már le kellett, hogy túl sokáig szinkronizálom. Basically, I don't want to say bribe, but the essentially Hát a USA végül is, tehát hogy megvesztegette, jó, de nem mondjuk úgy, hogy megvesztegette. economic soft power projection in Europe as part of the reconstruction of European governments after World War II to be able to essentially pay them with Marshall Fund dollars, and then in return they basically were under our thumb in terms of how they reconstructed. But the German Jó, itt nem menjünk bele, a német Marshall alap meg a második világháború után az Európa újraépítésével mondja, hogy itt is a markukban volt a USA-nak az Európai Unió, csak olyan feltételek mellett lehetett újraépíteni, meg csak azt csinálta az Európai Unió, amit az USA engedett neki. Na de tovább azt mondja, hogy 30-40-nél a következő fontosabb rész. Igen. claims into all the different factual subclaims, and then they plug these into these essentially machine learning models. És akkor utána alapvetően betették az adatokat, amiket gyűjtögetnek az internetről, gépi tanuló modellekbe, To be able to have a constant world heat map of what everybody was saying about COVID. And ahogy mi tudják, hogy világszerte az összes adatot gyűjtötték a Covid közben a szociális médiáról, mindenhol tudják, hogy hol a Covidról, hol a világon ki mit beszél a szociális médiába. something started a trend that was És amikor valami trendi kezdett lenni, úgy kezdett terjedni a hír, the Pentagon, hogy a Pentagonnak nem tetszett, that it was bad for what Tony Fauci wanted. és Fauci-nak csak se tetszett, akik nyomatták itt a covidos propagandát.
they were able to take down tens of millions of posts. Akkor több 10 millió szociális média üzenetet letörölhettek ugyebár. They did this in the 2020 election with mail-in ballots. Ugyanezt csinálták 2020-ban a levélszavazásokkal is. Wait, may I ask you, I'm sorry, I just gotta have... Várjunk egy kicsit, bocsi. There's so much here, and it's... Annyi mindenről beszélsz, igen, tehát rengeteg mindenről. Annyi sokkoló dologról beszélsz, szóval azt mondod, hogy a Pentagon, Our Pentagon, a mi Pentagonunk, the US Department of Defense, az USA védelmi hivatala censored Americans during the 2020 election. cenzúrázta a saját amerikai népét a 2020-as választások folyamán. Cycle? Yes, they did this. Igen. They did this through so there's the two most censored events in human history. Tehát persze, teljesen egyértelmű, a két legcenzúrázottabb hír az emberiség egész történelmében. Ma a mai napig én azt mondanám, hogy az egyik a 2020-as amerikai választások, a másik meg a Covid-19-es pandémia, ugye ez volt a két legcenzúrázottabb esemény az egész világtörténelemben. És elmagyarázom, hogy érkeztem el ide. Tehát a 2020-as választásokat a levélszavazatok döntötték el. És most ezt ne hozzuk fel, hogy most ez legális vagy nem legális a levélszavazás, vagy megbízható, vagy akármi, persze, hogy nem. De most függetlenül ettől a témától mindezt tegyük félre, hogy ez most legális vagy nem a levélszavazás. Nézzük meg a cenzúrával kapcsolatos oldalát az egésznek. De amerikai történetében én azt mondanám, hogy ez egyik legkomolyabb, legérdekesebb cenzúrával kapcsolatos történet, itt a levélszavazásokkal kapcsolatos dolog. Ami történt, az az volt, hogy a nemzetbiztonságnak volt egy része, Now, this gets back to what we were talking about with the State Department's Global Engagement Center. És hát igen, az nemzetvédelemnek itt a világszinten is, hogy annak is van valami, arra is van valami hivataluk, vagy központjuk. És az Atlantai Tanácsban vannak benne ezek a hivatalok is, ahol a külfölddel kapcsolatos politikákat meghozzák. És ők már 2017-ben elkezdték nyomni, hogy azonnal kötelező rögtön mindenhol helyi kormányzati cenzúra hivatalokat létrehozni, hogy ezek legyenek a hátvédjei a teljes társadalomban, amit ők úgy hívnak, hogy a téves információ, ugye már valóság kéne derülhessen a kormánypropagandán túl. Ez alapvetően cenzúrát jelent. És az egész szociális modelljük arra van felépítve, hogy a társadalomnak minden egyes eszközével, ami csak létezik, mindent fel kell használni arra, hogy megállítsák az online téves információkat, ugyebár nehogy már a valóság elterjedhessen az interneten. Ez egy hatalmas, igen, óriási probléma, fenyegetés jelent a demokráciára. És igen, 2016-ban nagyon abban az irányba gondolkoztak, hogy hát ez kötelező jelleg a kormánynál kell, hogy legyen ez a cenzúra hivatal. Mert hát a kormánynak van, ugyebár ott vannak a mindenféle emberek, akiket rá lehet uszítani, meg hivatalok, be lehet tartatni mindenféle szabályt, meg törvényt, meg korlátot. Mert ugye már annyi ott a hadsereg, meg minden egyéb, hogy ők aztán megmondhatják a szociális média cégeknek is, hogy na akkor mit lehet szólásszabadságba hagyni, engedni, meddig van szólásszabadság, meg meddig nincs, mikortól van cenzúra.
to be able to arm Jó. an astroturfed army of that. Itt már megint szerintem a lényeget elmondtam ebből a részből, amit akartam. 33-20. Ja, most már elérünk 33-20-ig, akkor túl is beszéltem a közepét. Jó, oké, akkor menjünk tovább. And to be able to liaise and connect all these different censorship industry actors. És sok cenzúrázós hivatalt össze tudják kötni központilag, egységesíteni. És az Atlantai Tanács With this blueprint called Forward Defense. azt javasolta, hogy az Atlantai Tanácsnak a nagy javaslatának az volt, nem, hogy előrevédelem, Not offense, it's forward defense. nem támadás, nem támadás, hanem védelem, ugyebár, ő is mondja, már megint be vagyok igazolva, hogy itt a hülye eufemista védelem, az a támadást jelenti a valóságban. They initially proposed that running this out of the State Department's global. Még Tucker is nevet rajta, hogy hát tényleg ez már védelemnek hívják a pusztítást ezek a rohadékok. És azt mondja, hogy is haladunk tovább. They initially proposed that Alapjára azt javasolták, State Department's Global Engagement Center because they hogy hát mindegy, itt a állami központi akármi hivatalból, so many assets there who were so effective at censorship. hogy rengetegen voltak ott, akik már akik már rutinosak voltak abban, hogy kell cenzúrázni az egész világot. Under Rick Stengelsteed and under the Obama administration. Rick Stengelsteed meg Obama vezetése alatt They még. said, we're not going to be able to get away with that because we don't really have a national security predicate, and it's supposed to be foreign facing. We can't really use that hook unless we have a sort of national security one. Then they contemplated. Jó, és akkor nemzetbiztonsági kérdésé kell már tenni az egészet, mert csak úgy tudjuk ráerőltetni majd mindenkire. Parking at the CIA. And Aztán igen, majd bejött a képbe a CIA, és akik azt mondták, hogy there's two reasons we can't do that. The CIA ahogy két dolog, amiért ezt nem tudjuk megcsinálni. is foreign facing. We can't. A CIA az külföldre néz, ugyebár nem házon belül, nem az USA-ba, hanem a többi országot manipulálja, meg ott pucsoltatja a kormányokat. Really establish a counterintelligence threat to bring it home domestically. Also, we're going to need essentially tens of thousands of people involved in this operation, Plusz mondták, hogy több tízezer emberre lenne szüksége ehhez a művelethez, spanning this whole society model. hogy elterjesszék igen, itt a cenzúrát. It's an operation that way. So they said, okay, well, what about the FBI? They said, well, Na, és akkor utána jött, hogy a CIA-nek mégse olyan jó, mert hát ő külföldre foglalkozik, akkor legyen az FBI, mert hát az FBI az házon belül is az országgal, az USA-val foglalkozik, majd ő megcsinálja a cenzúrát. the FBI would be great. It's domestic. Az FBI helyi, igen, az USA-ban dolgozik, Problem is the FBI is supposed to be the intelligence arm of the Justice Department. de az FBI-nak kéne az információs hivatala legyen az igazságügyi hivatalnak alapvetően. And what we're dealing with here are not acts of law breaking. It's basically support for Trump, or if, you know. Hát ennek így nem sok értelme van, úgyhogy nem megyek itt tovább, ha ugorjunk a következőre, mert vagy az egészet elmondom, de ezek csak a kis részeket, mert ezek kis félperces részek vannak, tovább szinkronizálom, mint amíg kellene. 37.05. Pok. Legitimate form of voting was you are now conducting a cyber attack on US critical infrastructure. Na itt mondja a lényeget, hogy kibertámadást követel az ember a kritikus amerikai infrastruktúra ellen, By articulating misinformation on Twitter. hogy a Twitteren téves információt tesz ki az ember, valami olyat, ami a kormánynak nem tetszik. And just Itt a lényeg. what they did then is they Wait, so injected Szóval várjunk már, mondja itt Tucker is, tehát más szavakkal. a bunch of complaining about election fraud is the same as taking. Tehát, hogyha én a Twitteren, hogyha azt írom az interneten, hogy a választás a csalás, akkor annak ugyanakkor a súlya van, mint ha mondjuk az elektromos műveket tönkre tenném, meg felrobbantanám, meg nem lenne áram az egész USA-ba. Ez ugyanolyan komoly államellenes bűntény, hogy én leírom, hogy szerintem illegális a levélszavazás, vagy valami. Power grid. yes. Igen, pontosan. Could literally be on your toilet seat. Szó szerint a saját WC-den is ülhetsz fél 10-kor, 9:30 on a Thursday night. csütörtök este, és a Twitterre kiírhatod azt Twitterre, hogy szerintem a levélszavazások illegálisak. And you were essentially then caught up in the crosshairs of the Department of Homeland Security, És akkor a nemzetbiztonság már rögtön célkeresztbe is vesz, classifying you as conducting a úgy cyber azonosít téged, on US critical mint egy kibertámadót az USA államával szembe, USA kritikus infrastruktúrájával szembe, te egy kibertámadó lettél ezáltal. infrastructure because you were doing
misinformation, mert téves információt közöltél, ami nem tetszik a kormánynak, online in the cyberweb, online közölted az internetre, kiírtad, hogy mi az, ami szerinted nem tetszik, and misinformation is a cyber attack és a téves információ az interneten az kibertámadás, tehát te kiberbűnöző vagy, meg kiírtad, hogy nem tetszik a választás, on democracy when it kibertámadás a demokráciával kapcsolatban, undermines public faith and confidence. mert aláássa a népnek a hitét és a magabiztosságát, hát nyilván más semmi feladat nincs az egész világ mögött, csak a hit, In our democratic elections and our democratic institutions. mert hogy a demokratikus választásokba és a demokratikus intézményekbe aláássák a hitét az embernek, tehát ilyet nem szabad írni, ami kormány ellenes, és akkor rögtön kiberbűnöző lesz az ember, ha ilyet ír. They would end up going far beyond that. They would És ez jóval túl mennek még ezen is. define democratic institutions. És akkor itt a másik nagyon fontos dolog benne, a demokratikus intézményeket hogy határozzák meg. As being another thing that was a cyber security attack to undermine. Tehát a demokratikus intézményeket se a hivatalok ellen se szabad semmi rosszat írni, Behold, the mainstream media is considered a democratic institution. és még a mainstream média, általános hagyományos értelemben vett média is azt is ilyen közintézménynek vagy akárminek veszik. And lo and behold, the mainstream media is considered a democratic. De demokratikus intézménynek, igen, demokratikus intézménynek, azt is. Na, erről majd később beszélünk. What ended up happening was, in the advance of the 2020 election, starting in April of 2020, although this goes back. Jó, akkor ebben megint következő ugrás, 37 itt megvan. Az intézmények, azok nagyon fontosak benne. Majd mindjárt elmondja 42.0-nál. Hopp, azt mondja, hogy igen. Did this, they explicitly said, the head of this election integrity partnership, on tape. Tehát még a választással kapcsolatban, választási integrációs bizottságnak, és itt is valami nagy ember, fel van véve felvételre szalagon azt mondja, hogy... And my foundation clipped them. És az én alapom, a szabadság alap, mi is filmet forgattunk róluk, It's been played before Congress and és a kongresszus előtt is lejátszották ezt a felvételt, a part of the Missouri v. Biden lawsuit. Now, és a Missouri Biden elleni perbe is ott volt ez bizonyítéknak. they explicitly said on tape that Tehát alapjáraton azt nyíltan kimondták, fel van véve felvételre, they were set up to do what the government was banned from doing itself. hogy azt kell csinálni, hogy nekik ennek a hivatalnak az a feladat, hogy azt csinálja, amit a kormány megtilt saját magának, amit a kormánynak nem szabad, arra akkor kitaláltak egy újabb hivatalt, hogy a mocskot majd azt csinálja. And then they articulated a multi-step framework in order to coerce all the tech companies. Aztán több lépcsős tervet dolgoztak ki arra, hogy az összes technológiai céget cenzúrázni tudják, They said on tape the tech companies would not have done but for their pressure. és mondták, hogy a technológiai cégek nem csinálták, nem cenzúrázták volna a saját platformjaikat, itt a szociális médiájukat, azért, mert ez a hivatal megkérte őket. Which involved using threats of government force. Tehát ezért kellett kormánynak a hatalmát is behozni, hogy már katonasággal ezzel az megfenyegetik őket. Because they were the deputized arm of the government. They had a formal partnership with the DHS. They were able to use DHS's proprietary domestic... Hát végülis igen, ennek ez a lényege, hogy itt is be kellett hozni hadsereget, meg minden egyéb, mert akkor lett nagyobb a szava, utána már rá lehetett erőltetni a cenzúrát az óriási tech cégekre is. 47-58... democratic society in order to deal with the threat of free speech on the internet. Jó, demokrácia, oké, hogy szólásszabadsággal szedjék már a szólásszabadságot, mert hát itt demokráciának kell lenni, nem szólásszabadságnak az interneten. És alapvetően azt mondták, hogy we need to redefine democracy from being about the will. hogy igen, na itt a lényeg, hogy újra kell definiálnunk a demokráciát, hogy mi a lényege. The voters. Nehogy a szavazóknak az akarata legyen a demokráciának a lényege, nem az a demokráciának a lényege, hogy mit akar a nép. To being about the sanctity of democratic institutions. Legyen inkább demokráciának a lényege az, hogy a demokratikus intézményeknek a szentsége, hogy szentek a demokratikus intézmények, a hivatalok, ez legyen a lényege, le van szarva a nép, hogy mit akar. And who are the democratic institutions? És kik ugyebár a demokratikus intézmények? It's us. Ja, hát az végül is mi vagyunk ugyebár. It's the military. A hadsereg, a NATO, It's the IMF. az IMF, a Világbank, World Bank.
It's the mainstream media. A hagyományos média. It is the NGOs. A nem kormány által támogatott szervezetek, ugyebár a kormány által támogatott szervezetek, amiket nem kormány által támogatott szervezeteknek hívnak. Of course, these NGOs are largely State Department. Természetesen egyértelmű, hogy ezek a nem kormány által támogatott hivatalok nagymértékben a kormány által vannak támogatva, a Védelmi Hivatal által. Or IC funded. It's essentially all of the elite establishments that were under threat from the rise of domestic populism. Jó, tehát ennek ez a lényege, hogy a demokratikus intézmények le van szarva a népakarata, köze nincs már a demokráciához, az intézményekbe higgyenek, a hitelbuborék piramisjátékban meg minden, azt nekik annyi kell. 50-19 a következő. Igen. Például, ahogy Ukrajnában is csinálták, Viktor Janukovicsot demokratikusan választották meg az ukrán emberek. Lehet szeretni vagy gyűlölni. Még véleményt sem akarok ezzel kapcsolatban megfogalmazni, de a tény az, hogy... Hogy ki január 6-át, nem is tudom, mindegy, hogy ki manipulálta, ugyebár itt Ukrajnában nyugatpárti, az USA manipulálta itt a választásokat. Tehát igen, az állam által finanszírozott jobboldali gangsterek, $5 billion worth of civil society money pumped. $5 billió civil, szociális pénzt pumpáltak bele. Az ukrán választásokba az amerikaiak, hogy ugyebár puccsal amerikai párti nyugatbarát miniszterelnököt választattassanak meg itt Ukrajnába. A demokrácia nevébe. Aztán hazahozták ezt a szuper tudásukat, hazahozták, azt utána itthon manipulálják a választásokat. És most itt van az USA-ban, valószínű itt is fog maradni ez az egész. És ez alapvetően megváltoztatta az amerikai kormányzásnak a lényegét. One small voice becoming popular on social media. Ez, hogy már, hogy egy kis hang is népszerűvé válhat a szociális médián. A question, so into that group of institutions that you say now define democracy. Tehát akkor hogy legyen egy kérdésem azokkal az a csoporttal kapcsolatban, akikről azt mondod, hogy ők határozzák meg a demokráciát, itt a nem kormányzati hivatalok, foreign policy establishment, etc. You included the mainstream media. Ebbe a mainstream médiát, a hagyományos médiát is beleértetted, vagy belevontad. In 2021, the NSA broke into my private text. Nos, hát 2021-ben ugyebár a nemzetbiztonság nekem is feltörte a privát üzeneteimet, privát üzenetküldő alkalmazásaimat, és elolvasta őket, aztán kiszivárogtatta a New York Times-nak ellenem, vagy velem szembe. Tehát ez tény, ez velem megtörtént ugyebár múlt héten. And I'm wondering how common that is for the intel agencies. És kíváncsi lennék, hogy mennyire gyakori ez a nemzetvédelmi hivataloknál, meg itt a nemzetbiztonsági akármiknél hivataloknál, hogy együtt dolgoznak az úgynevezett hagyományos médiával, mint a New York Times, a hagyományos újságokkal, ez az, hogy ártsanak az ellenfeleiknek. Well, that is the function of these interstitial government-funded, non-governmental organizations and think tanks. Hát pont ez a lényegük nekik például ezeknek a kormány által támogatott, de hivatalosan nem kormány által támogatott hivataloknak. Például itt van az Atlantai Tanács, ami ott is a NATO-nak ott vannak a nagy agyas emberei. De itt van mondjuk az Aspen intézet, amit szintén az USA nemzetvédelmet támogat, és más kormányügynökségek. És az Aspen Institute-ra is rászálltak itt a Hunter Biden laptop cenzúrázós ügyel kapcsolatban. És itt van ez a fura helyzet, ahol az FBI
Bár Hunter Bidennek a laptopján volt valami sztori, és az FBI előre tudta, hogy mi lehet rajta, hogy az majd nem vethet jó fényt a demokratákra. And then magically, the Aspen Institute, És aztán varázslatosan az Aspen Institute, which is run by essentially amit alapvetően former CIA, egy ex-CIA és egy ex-nemzetbiztonsági, szintén former FBI, ex-FBI-os, and then a bunch of sort of civil society organizations, és egy csomó civil szervezet ugye már? all hold a mass stakeholder simulation, censorship simulation. Mindannyian egy közös cenzúra szimulációt tartottak itt 3 napig. Conference, you know, this 3 napos konferenciát, hogy kell cenzúrázni az egész világot. came out, Joe Roth was there, this was a big part of the Twitter file leaks, and Ez a Twitter aktáknak is, a Twitter aktáknak a kiszivárogtatásában is benne volt ez, ugyebár? A kiszivárgott Twitter akták közt is ott volt, miután megverte Elon. it's been mentioned in multiple congressional investigations. Egy csomó kongresszusi meghallgatáson is ott volt ez a hír. But somehow the Aspen Institute, De valahogy az Aspen Institute, which is basically an addendum of the national security ami végül is egy kiegészítés a nemzetbiztonsági államnak, got the exact same information that the national security state ugyan hozzájutott véletlenül ugyanahoz az információhoz, ami utána a nemzetbiztonság kémkedett, spied on journalists and az újságírókról, political figures to meg a politikusokról, and not only leaked it, but then és nem csak, hogy kiszivárogtatták, basically did a joint de egy coordinated egyesült koordinált cenzúra szimulátort in September is létrehoztak szeptemberben, 2 hónappal a választások előtt, the censorship of mail-in ballots to be in ready position to pre-censor azért, hogy előre cenzúrázhassanak bárkit már, amplifying a news story that had not even broken yet. aki egy új történetet hozna, és akkor felerősíteni az új történetet, a valóságot, azt már rögtön előre cenzúrázzák, előre kiszűrjék, ne is lehessen a választások előtt, ne is lehessen ki a valóságról ilyen hír. Aspen Institute? És akkor kérdezi Tucker, hogy Aspen Institute pont? So, I mean, which is, by the way, I've Yes. spent my life in Washington. It's kind of a Tehát jó, én is az életemnek egy jó részét Washingtonba töltöttem. Walter Isaacson, formerly of Time Magazine. Walter Isaacson, aki a Time magazinnál dolgozott azelőtt, most ő volt elnöke az Aspen Former Institute-nak, president of CNN. a CNN-nek az ex-igazgatója. I had no idea it was part of the national security state. I had no idea Ez fogalmam se volt, hogy nekik a nemzetbiztonsághoz is közük van, its funding came from the U.S. government. és az USA kormány pénzelte őket. This is the first time I've ever heard that. Ez az első, hogy erről hallok tőled. But given, assuming what you're saying is true, De feltételezve azt, hogy amit mondasz, az igaz. it's a little weird that Walter Isaacson left Aspen's Az azért elég fura, hogy Walter Isaacson ott hagyta az Aspen Institute-ot, a biography of Elon hogy Musk. írjon Elon Muskról egy biográfiát, egy életrajzi könyvet. Or not? Yeah, Furcsa vagy nem? Hát I igen. don't know. I haven't read that book. From what I've heard from Nem people, tudom, nem olvastam el azt a könyvet, de amit hallottam az emberektől róla, az, just total speculation, but I suspect a that teljes spekuláció, de én arra gyanítok, hogy Walter Isaacson has struggled with this issue and may not even firmly fall in one particular place. In the sense that Walter Isaacson did a series of interviews of Rick Stengel. Úgy már lehet, hogy megint with the Atlantic elkavarodunk. Council and in other settings, where he interviewed Rick Stengel specifically on the issue of the need to get rid of the First Amendment and the threat that free speech on social media poses to democracy. Na tehát kb. Érdekes ez a lényege, hogy már itt is egyeztetgettek itt az Aspen Institute-tól, mindenféle kormányhivatalokkal, hogy már ezt meg kell szüntetni, mert a demokráciára, a szólásszabadság az árt a demokráciának, ezt nem szabad, hogy elterjedjen az interneten. És akkor 57-25, aha, az meg már a vége volt. Úgyhogy egyszer ennyi, hát itt a fontosabb részek tényleg, azt fel kellett volna külön írni, na mindegy. Ugye a legfontosabb az, hogy le van szarva a népnek a szava, a demokratikus intézményekben, a hivatalokba kell hinni, és akkor arról szól az egész démonokrácia. Meg hogy szólásszabadság nem lehet, csak a kormány propagandájára akarják a törvényeket elfogadgattatni, és akkor egy kicsit tovább, mert ez volt a 75. részéből Tucker Carlson ezért cenzúrázatlan videóinak a 75. része, most a 76. jön majd Julian Assange-ról, abból is egy kis részt adok csak le, de előtte Julian Assange-ról plusz info, ő a Wikileaks-nek a kiszivárogtatója, ugyanúgy cenzúra, ugye a börtönbe zárták már vagy 14 éve. Na de hogy annó 2011. október 8-ai interjúban a háború megállításáról mit mondott? United States and the
other Europe. Tehát van egyszer az Egyesült Államok, mellette meg a másik oldalt az Európai Unió. Europe spends 5 times more on its military and intelligence affairs than China. És Európa 5-ször annyit költ a nemzetbiztonságra, a titkos szolgálatra, mint Kína. Just over half that of the United States. These two superpowers És több mint a felét, mint az Egyesült Államok. have been unable to subjugate Afghanistan. És ezek, amik ennyi pénzt költenek mindenre, itt hadseregre, meg hírszerzésre, meg az képtelenek voltak még Afganisztánt is elfoglalni. Can they subjugate Afghanistan? Of course they can. If there was Tehát el tudnák-e foglalni Afganisztánt? Persze el tudnák. a national will in the United States to do that, and Ha egy egységes nemzeti Egyesült Államok lenne, national will in Europe to do that, of course they could meg hogyha egy Európai Unió is egységes lenne, akkor is meg tudták volna csinálni. subjugate on Earth. That they cannot is not merely a reflection of the sophistication of the resistance to occupation in Afghanistan and the sophistication of the Taliban, but rather it is a reflection of the lack of genuine will amongst European and US soldiers. Because the goal is not Na, itt a lényeg. to subjugate Afghanistan. The goal is to use Afghanistan to wash money out of the tax bases of Tehát itt is ő is mondja a lényeget, ugyebár amit a Twitter aktákban, vagy Wikileaks-es aktákban kiszivárogtak, tehát nem az a lényegük, nem akarják, hát hülyeség lenne, hogy az USA, meg az EU, meg mindenki, hogy nem bírnák, ha Afganisztánon végig akarnának menni, el akarnák foglalni, persze, hogy elfoglalnák. De nem akarták, a lényege, itt mondja ő is a lényeget, Afganisztánnak annyi volt a lényege, csak arra használták Afganisztánt, hogy az adófizetők pénzét átmossák, out of the tax bases of European countries. így egy amerikai adófizetők, meg európai adófizetőknek a pénzét átmossák, ennyi. Afghanistan and back into the hands A Afganisztánon keresztül a saját zsebükbe. of national security. That is the goal, i.e. the goal Ez az alapvető céljuk. is to have an endless war. Az alapvető céljuk egy végtelen háború. Mindenhonnan ezt mondják, ez a valóság. Successful war. Tehát nem akarnak ők sikeres háborút, nem akarnak véget, nem a háború végét akarják, hanem végtelen háborút akarnak. So Hát ezért nincs vége az ukrán háborúnak se, ott se, hát már másfél éve végé lehetne, hát Putyin már rég befejezte volna, de hát a nyugat nem akarja. Meg az Izraelbe se akarják. the war coalition is important because we have to prevent it becoming normal for there to be a constant war. Very soon, within the next few years, it will become. És mondja is, már 2011-ben elmondta, hogy nem sokára pár év múlva jönnek is majd a folyamatos végtelen háborúk, ezeket fogják fenntartani, hát kezdték is 2014-ben már addig provokálták Putyint, hogy már Ukrajna keleti részét vissza kellett vennie, meg ilyenek, úgyhogy nyomotják azóta folyamatosan a háborúkat, most már itt van Izrael is, már jó előre megmondta 10-13 évvel ezelőtt Julian Assange. Normal for there Ez lesz az új norma, mindenhol háborúkat fognak nyomatni reggeltől estig. to be a constant war. Folyamatos háborúkat. Where people will reach maturity and adulthood under the understanding that there is always a war. And at that point, És az emberek igen, majd úgy fel, mindig már hozzá fognak szokni, olyan mindig háború van, mindig van egy háború, oké. it will not be something that is unusual. És akkor már nem lesz egyáltalán ritka dolog a háború, teljesen hétköznapi lesz. War will become the new norm. A háborúk lesznek az új norma. Új norma, ugyebár új normális az lesz, hogy mindig háború van valahol. Úgyhogy ezt nyomatják is szépen, 2011-ben megmondta már. És akkor most meg ott tartanak, hogy elment volna Julian Assange-sal is interjút készíteni Tucker Carlson, de nem engedték be. A Egyesült Királyságban tartják fogva, és itt a felesége mond érdekes dolgokat, csak jaj, ez 7 percnél volt, hol volt ez? Remélem tettem időbélyeget. Hú, remélem el fogom találni, hogy honnan akarom bemondani itt a részeket. It was surrounded by Pillanat, mert erről is elment a felirat. Ez már csak 5-10 perces sztori. Na, the United States that they were, you know, that they were showing their allegiance basically, and that's how we've had this lawlessness for over a decade. de jó, eltaláltam, igen, mert már egy évtizede megy ez a törvénytelen ügy itt Julian Assange ellen, ő a felesége egyébként. Julian,
and to kind of send a signal. And hogy üzenetet küldjenek az egész világnak itt a bebörtönzésével. his imprisonment in Belmarsh, you know, Belmarsba van most bebörtönözve. is part of a game that they Tehát ez egy játék, amit itt játszanak a USA meg az Egyesült Királyság, így is végtelenségig börtönbe lehet zárni valakit. play, that the US says, well, the UK. Tehát az amerikai Egyesült Államok azt mondja, hogy jaj, hát az Egyesült Királyságban van fogvatartva Julian Assange. Him, it's not really us. Ne, hát ez nem mi vagyunk minket, az USA-nak már nincs ehhez köze, mert az Egyesült Királyságban van fogvatartva. He's not on US soil. And the Mert hogy már nincs az Egyesült Államok földjén. UK goes, well, it's not really us because it's És az Egyesült Királyság meg ugyebár azt mondja, hogy jaj, hát mi se foglalkozunk Julian Assange-sal, hát mert hát ő meg az USA-nak van kiadatási kérelme, kérné ki az USA Julian Assange magához. he's been there for almost 5 years, and so they Már vagy 5 éve úgy, hogy ennyi, úgyhogy ezt a játékot játsszák. you know, he's no one's responsibility. Hogy senkinek nem a felelőssége, mert 14 éve mutogatnak egymásra, hogy na majd, ha valamelyik csinál valamit, akkor majd valami majd fog történni, addig meg végtelenség ok nélkül legyen börtönbe az ember. Amíg ezek egymásra mutogatnak. And it's just it's a game that they've been playing for years and years. Hát ezt a játékot játsszák már évek óta. Does it, I know you live there, but you follow American politics. Was it surprising to you that Mike Pompeo, the neocon former CIA És igen, tudom, hogy már jó ide itt ész, de érdekes volt-e neked, hogy Mike Pompeo a CIA-nak a volt igazgatója, plotted to murder your husband? aki meg akarta, ugye már nyílt, már ez is kiderült, hogy meg akarta öletni az ex-CIA-s igazgató Julian Assange-t, itt a férjedet, Would not be charged with anything. akit egyébként Julian Assange az égvilágon semmivel nem tudtak megvádolni. The US at that point. Az USA-ban, amikor már az ex-CIA is már meg akarta öletni. That he was allowed to continue to be prominent in the United States. He ran for president after. És aztán ahogy a piedesztára emelték ezt az ex-CIA-st, ugyebár az USA-ban, meg minden, még elnök jelöltként is indították volna, meg minden. After that, and no one in the American media said anything about it. És senki nem mondott erről az amerikai médiában, ugyebár semmit kussoltak róla. With a few exceptions, but no one Néhány kivétellel. even mentioned that. You tried to murder your husband. De senki nem említette ugyebár itt választások, meg semmi közben, hogy az embered meg akarta öletni a férjedet. What did you think of that? Te mit gondolsz erről? Well, I think the CIA is a rogue organization. Hát szerintem a CIA az egy, hát a rúg az mi a rugó amúgy tényleg az úgy magyarul rogú-e? A CIA egy gazember, igen, szervezet, zsivány, svindler, huncut, gazember, szélhámos hivatal, csaló hivatal, That everyone on every level amit mindenki minden egyes szinten az USA-ban, politics is USA politikájában, mindenki meg van rémülve a CIA-től, ugyebár már akkor gyilkoltatják meg őket, amikor akarják. and Ez így van, ez igaz, mondja Tucker is. they are trained to assassinate. Hát erre vannak kiképezve, hogy merényletekre ugye megölessék az embereket. They are trained to Arra is ki vannak képezve, hogy fabricate information, mesterséges információkat találjanak ki, place it in the media, and és elhelyezzék a médiába, jobbra-balra becsöpögtessék, conduct propaganda warfare. és propagandaháborúkat tartsanak fent. To overthrow. Hát meg ezt, hogy már ő is elneveti magát rajta, mert annyira egyértelmű, hát a filmekben mindenhol ez folyik reggeltől estig, annyira egyértelmű, hogy kormányokat dönt meg ugyebár a CIA, hát arra van kitalálva, hogy pucsoltassa mindenhol a külföldi kormányt, ha nem tetszik az USA-nak valamelyik, nem akarja eladni a népét nekik ingyér, akkor majd jó, megdöntik, azt hoznak olyan miniszterelnököt az országba, ami majd eladja, kizsákmányoltatja az országát az USA-nak, majd lesz gyarmat. And you know, not just abroad, it seems that there's a credible case that they. És már igen, már úgy tűnik, hogy nem is csak külföldön, de most már házon belül, már országon belül, már USA-ba is ugyanezt nyomja a CIA. And looking at this objectively, you think, well, what on earth is this? De hogyha tényképpen megnéznénk, akkor ugye már belegondol az ember, mi az Isten történik, mi az egész, ami történik a And there's a világon. whole spiel about you know, the US democracy and so on. Teljes nagy játék van, ugye már még egy látványcirkusz itt arról, hogy jaj, milyen USA demokrácia van, meg minden egyéb így, meg úgy látványcirkusz. And the CIA is an agency that has, you know, caused all sorts of trouble. És a CIA ugye már egy olyan ügynökség, ami egy csomó problémát okozott, egy csomó országban, a világ szerte, de még ráadásul már még házon belül is az USA-ba is.
rá kényszerítik. and compromise. Igen, destabilizációra kényszerítik itt a népet, meg mind széttörik az országot, megosztják. Pompeo's ability to, move around Washington without consequence. És akkor persze, hát én is tudom, hogy Mike Pompeo hát azt csinál Washingtonban, amit csak akar. I don't think it's because of his És nem hinném, hogy azért csinálhatná ezeket, I mert don't know, attractiveness olyan to vonzó lenne, vagy valami, vagy to the intelligens, vagy Washington- akármi. A washingtoni körök annyira szeretnék őt, de inkább azért, hanem inkább azért, mert hát félnek tőle ugyebár, hogy megöleti őket. But he tried to run for president and that didn't go very well. De hát próbált elnökként indulni, de szerencsére nem jósült He el. wrote a book and no one bought it Aztán írt egy könyvet, amit senki nem vett meg. except for his pack or whatever. Hát kivéve a pakja, ugyebár itt, akik pénzelik, a sok milliókat gyűjtik össze nekik, azt akkor ez már 30 éve is benne volt, nem is tudom, hogy hívták az Eddie Murphy filmet. A politikusosat ugyebár nem kell itt elolvasni senkinek a politikusnak a könyvét, azt csak meg kell írni, lenyomtatnak belőle a havernak a nyomdájába 200 000 darabot egy raktárra, azt utána valaki, a másik haver meg megvesz belőle 8 kamionnal becsomagolva, azt lerakják valahova, ki se lesz nyitva egyik se, de legalább így a pénzmosás működik. So there's that. But yeah, he's a dangerous individual. De hát összességében biztos, hogy nagyon veszélyes itt az ex-CIA és Mike Pompeo. I mean, we know the story about Julian and the murder plot because people within his organization said that he had lost the plot, that he had become obsessed with Julian, that he wanted És to hát kill itt kb. Julian, Ennyi volt a lényege, hogy meg akarta itt töletni, igen, Julian Assange. So that means that there was, internal Jó, úgyhogy legyen ennyi a cenzúrázós részről, kicsit össze-vissza meg vegyes volt, de a lényeges dolgokat remélem el tudtam mondani belőle, ez tényleg nagyon-nagyon hosszú volt ez az egész, legfontosabbakat próbáltam kiszedni. Úgyhogy ennyi, azt mondja, hogy egy-két komment, sziasztok, azt mondja, hogy sziasztok, jó munkát, mesterköz, Tóth Gábor, tudtátok, hogy a YouTube Premium előfizetés nem él külföldön, tiszta gáz, azt nem is tudtam. Üdv mindenkinek. Na jó, extra kérdés akkor nincs, akkor legyen ennyi, és akkor majd hozom a többi infót is. A heti zárást, meg a híradóval is jövök majd addig is. További szép napot mindenkinek, sziasztok!